Első gondolatom, hogy úristen, ki lehet ez a másik Rácz Zsuzsa. Aztán meg azt gondoltam, hogy Jézusom, biztos nem fogok tudni fölmenni a lépcsőkön, és harmadikra pedig azt gondoltam, hogy na akkor most majd ideje lesz befejezni a Terézanyú trilógiát, és megírni a harmadik részt. Hát mivel ugye a top 10 szavazáson Rejtő Jenő és Janikovszky Éva társaságában folyamatosan az élen volt Terézanyu, ezért hazudnék, ha azt mondanám, hogy nem számítottam rá, vagy legalábbis nem reménykedtem benne, de reménykedtem benne. Magában az, hogy az írás lett a pályám, tehát hogy én mostantól azért, mert hogy nem ma estétől, de azért én most már írónak vallom magam, leginkább azért, mert az csak 3 betűs, könnyen meg lehet jegyezni. Másrészt meg tehát egy teljesen új szakasz kezdődött el az életemben az Állítsatok meg Terézanyu sikerével, és hát bizonyos értelemben akkor váltam felnőtté, vagy akkor értem felnőtté, és akkor kellett eldöntenem, hogy milyen úton indulok tovább az életben, legalábbis szakmai úton, merre indulok tovább. Úgyhogy nagyot változtatott természetesen. Nem mondhattam el itt a gálán, pedig nagyon készültem rá, hogy nekem legalább akkora öröm, azon túl, hogy az Állítsatok meg Terézanyút az aranykönyv lett, vagy aranyanyú lett Terézanyu, hogy ugyanezen a megmérettetésen az olvasók a 12. helyre szavazták a frissen megjelent folytatást, a Nesze neked Terézanyút, úgyhogy nekem ez legalább akkora elismerés, mert azt gondolom, hogy egy újszülöttől, vagy hát ez egy fél éves gyerekem, a Nesze neked Terézanyu, ez hihetetlen teljesítmény, hogy bejut a top 50-be, és gyakorlatilag majdnem, hogy átcsúszik a léc alatt, és bejut a top 10-be, és úgyhogy én nagyon örülök mind a kettőnek, annak is, hogy Állítsátok meg az arany anyád, a Nesze neked Terézanyu az meg a 12. Tehát hogy ez szerintem nagyon klassz eredmény. Hát ahova fér, oda teszem ezt a díjat, mert hogy minden könyves polcunk, vagy minden felületünk gyakorlatilag otthon könyvekkel van tele, tehát hogy ez így még nem számoltam, de ez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 darab könyv, úgyhogy ennek majd kell egy külön helyet találni, de még nem tudom, hogy hova fogom tenni. A konyhában, hogy mindig szem előtt legyen. Nem tudom még.